Jó estét kívánok, kedves nézők! Egyelőre tartja magát a szél, a legfrissebb előrejelzések szerint. A következő 10 nap télies időre számíthatunk, időnként havazással és erősödő éjszakai leüléssel. A mediterrán térségből ugyan a következő 24 órában nedves és valami enyhébb levegő érkezik ide a Kárpát-medence térségébe, de ez a levegő találkozik az észak-északkeletről szivárgó hideg levegővel, úgyhogy csapadékosra fordul időjárásunk egészen holnap estig, holnap után reggelig. Már az éjszakai órákban országszerte erősen felhős, illetve és délnyugat felől egyre többszöröket számít csapadékra. Szándékosan mondom, hogy csapadékra, mert a déli-délnyugati megyékben eső, az ország középső harmadán ónos eső, északon pedig havazás várható. A hajnali hőmérséklet általában +2 és -4 fok között alakul, tehát százhatárok között várható, ezen belül a délnyugati ország részben várható a 0+2, északon, északkeleten a -1, -4 fok. Holnap napközben is országszerte erősen felhős, illetve borult lesz a ég, és további csapadékra kell számítani délen, délnyugaton egyértelműen esőre, az ország középső részén eleinte még ónos esőre, északon, északkeleten pedig további havazásra. Késő délután délnyugaton már felszaporodott a felhőzet. A hőmérséklet csúcsértéke ennek megfelelően a déli-délnyugati megyékben +5, +8, ugyanakkor északon, északkeleten 0 +4 fok között várható. Ez a változatos, változékony időjárás még folytatódik pénteken is, de ekkor már számottevő csapadék nem lesz. Ugyanakkor szombaton, vasárnap északkelet felől már szárazabb, egyre hidegebb levegő árasztja a Kárpát-medence térségét, erősödik az éjszakai lehűlés, és csökken a nappali felmelegedés. Ezzel megköszönöm figyelmüket a viszontlátásra. Minden időben.